fog beleférni. Adsz itt 20 percet a díszvendégeknek a beszédjére, az egy ember fogja körülbelül azt kihasználni. Szóval nem a program rossz, csak kevés időt adsz. Nem tud magyar szerven, hogy 2 órát beszélek, 3 órát Értem, beszélek. népzenére ad 5 percet, a népházmutatóra meg 4 órát, ez is szerintem tehát rövid. És azt is be kell számolni, hogy még a színpadon mozgás, átállás van. A táncosoknál le kell hozni összes a mikrofonokat. A citrásnál be kell vinni majd asztalokat, tehát ezt is hozzá kell adni. Hangbeállásokat. De egyébként ezek mind úgy vannak elképzelve, hogy a tábortűz van, és azért is tették, hogy százharmonikás a tábortűz közé megfelelő. Tehát csak egy néptánc bemutató nem fog zeneileg körülműködni, tehát ahhoz hangosításra. Népzenész ott van mellettem. De azt ki kell hangosítani. Na mindegy, ez egy külön szakmai beszélgetés lesz, de igen, tehát ezt egyébként más szervezőkkel, és akkor ez ilyen lesz. És ezt utána 14 helyen most ezt át kell művelődési házvezetőkhöz mennem, és ezt el is vállalnám abban az esetben, hogyha a trianoni megemlítés átalakult egy nemzeti megbocsájtásra. Ebben az egyesetet tudom amúgy nem tudom elvállalni, és nem is tudom, hogy más felel fogják ezt csinálni, tehát hogy akár gyűlölközve, akár mit tudom, hogy milyen előadók teszik, az mit fog kiváltani, attól én már félget. Én szerintem azt nagy évben még elkerülni is fogom azt rendezni, nem, hogy részben. Én nem akartam, hogy megszállodásra a részének, de úgy érzem, hogy ezzel muszáj. Bocsánat, csak 2 dolgot is ezzel kapcsolatban is szeretném szólni. Az egyik, hogy ez nagyon jó ötlet és nagyon jó gondolat, és tényleg építőjelző, de sajnos minden mögött pénzzel, tehát ahhoz meg kell kapni az anyagi forrásokat, hogy eljöjjön valaki tudó hangosítani, a színpadot építsen, stb. Tehát ez csak egy zárójeles dolog. A másik pedig, hogy azokra is gondolnunk kell szerintem, mert mi most itt teljesen egyetértünk, és ugyanazon a síkon tudunk beszélni, de mi van azokkal az emberek, akik nincsenek ezen a szellemi síkon. Tehát éppen írogatod, nem tudja, hogy hívő vagy nem hívő, miben hisz, ha hisz, akkor milyen szinten hisz, vagy éppen bizonytalan, vagy éppen csak. Tehát szerintem sokkal szélesebb köröket kellene megfognunk. Ha azt mondom, hogy én tudom a szimpatikát, azt mondom, hogy őstöket, fogalmam nincs, hogy miről beszélek. Tehát valahogy szélesebb körökhöz kellene tudnunk szólni, hogy aztán mindenki megtalálja azt a témakört, amiben ő otthon fog érezni magát, és amilyen csatlakozni akar a szemtanúnak. Főt fizetlen ember, akik körülbelül így cirkulálnak. De azok mindenhol ott is vannak, én azért kéne egy nagyobbat meríteni. Bocsánat, ennyit akartak hozzáfűzni, azt megadtad. Ennek az a magyar szer. De a magyar szer egy 18-20 évesnek semmit nem fog mondani. Tehát azt mondani, hogy magyar szer fogalma nincs. Arra sok szer, de arra sok magyar szer van. És átadtam a szót. Mi a cságban benne van, és bocsánat, mi védkeinkkel, ahogy mi is megbocsájtunk az ellenünk védkezőknek, annak is, hogy megbocsájtunk. Tehát nem véletlenül, ez egy komoly figyelmeztetés. Ez az imában, amit mantrázunk, és föl sem fogjuk, hogy miről beszélünk. Mit akarunk? Akarjuk-e azt, ami fönt van, mint ami az elején, az nagyon jól elhangzott, hogy azt, ami fent van, készen, mintaként, azt kell itt megteremteni. Ahhoz pedig azokat a dekódoló embereket elő kell varázsolni, csalogatni, akik erre képesek odafigyelni tömegen. Most ennél jók az olyan vezetők, akik már ébredtek, nem pedig olyanok, akikkel küzdeni kell, vagy éppen meg van fizetve azért, hogy butítsa a népet. Tehát itt nagyon tisztán kell látni, hogy ki hova tartozik. És mondom, hogy senkit nem lehet megmenteni, ha nem akarja. Egy csomó olyan ember van, aki nagyon messze van attól a szintől, hogy fel fogja, miről beszélni. Ebben a szituációban még egyszer hangsúlyozom, ez nem politika, azt mondom, hogy én az életet védeni akarom, nem akarom egy anyát sem, hogy elvessze a gyerekét vagy a férjét. Ez az egyik közös nevező, ami aztán olyan erőt
vonzhat, olyan tömeget vonzhat, ahol már lehet olyan dolgokat csepegtetni, ami aztán megfogja az embereket, hogy például energiakérdés, azt mondják, hogy ennyi meg annyi. Nem. El van tusolva egy csomó olyan találmány, többek között nekem is van ilyen találmányom, ami gravitációból lehet energiát nyerni. Akkor csináljuk meg. Bocsánat, Csináljuk meg. mindennek egy ideje ott van, amikor kell. Nem. Bocsánat. Most. Most van az ideje. Igen, hetek kérdése az, hogy felálljunk és azt mondjuk, hogy mi nem akarunk részt venni olyan dologba, ami Istennek nem tetsző. És azt is mondja, hogy ne aggodalmaskodjatok, tehát hogyha ilyen baráti kör létrejön, vagy ilyen társadalmi kör, hogy fel tudjuk tartani az érdeklődést, hogy miért vagy hogyan koronakörök, ha ne aggodalmaskodjatok, az annyit hozzá, hogyha ott jó emberek vannak, akkor azok megtalálják azokat a programokat, ami fenntartja. Tehát az, ami elveszett, az vissza kell hozni, az, hogy egymást tisztelve, segítve, gyakorlatilag a fő célunk az, hogy megtisztulva eljussunk oda a halál utáni pillanatba, ahol már nem lesz számonkérés, mert elértük azt, amit el kell. Ez a forduló pont. És ez az, nem beszél senki azt, hogy mi van a halál után. Nem beszél senki, mert megvan a válasz. Senki nem tudja. Bocsánat, erről beszélek, hogy én tudom. Erről beszélek, hogy én tudom, hogy a következménye van annak. Istennek 3 törvénye, nagyon fontos törvénye van. Nehézségerő törvénye, a bűnök lehúznak. Folyamat. Most szolgálunk, Tehát most mondom, 3 nagyon fontos törvénye van. Ezek kikerülhetetlenek. Nehézségerő törvények, amit az ember. Nem voltunk ott, egyik sem hiszem. Még egyszer? Nem egyik sem volt ott, tehát nem. Ez egy válasz, de én meg mondom olyan információkat, ami ezt elgondolkoztat téged arra, hogy hoppá, hogy is van ez? Itt is volt egy valaki, aki azt mondta, hogy a Mihály azt mondta, hogy ő úgy érzi, hogy tudja. Na most én az ember fiának üzenetét próbálom elhinteni itt ebben a csoportban. Ami annyit jelent, hogy a teremtésről minden információt, amit az ember el tud viselni jelen pillanatban, azt itt van, csak kérdés, az akarják az emberek. Nem lehet mondani, hogy keressetek és találtok, kopogtassatok és ne itedik még te. Azt is mondtam, hogy Jézus nem fog eljönni még egyszer, hiába mondják, második eljövetel meg ilyesmi, felejtsük el. Ő meghalt az Eljön, hogy nem jön el, valaki azt hisz, hogy eljön, valaki nem. Én bízom benne, hogy eljön. Pedig én akkor, ha ő eljön, akkor bújjatok a föld alá. Úgyhogy nem hiszem, hogy Azért akkor ez a 3 pontot még hadd mondja meg Krisztián, ez tökéletesen jó. Azt a 3 pontot jó. Tehát a nehézségelő törvények, mind a bűnök lehúznak, mind ahogy a falsúly van. Kölcsönhatás törvénye, amit az ember elvet, azt le kell ragassa. Az azoneműség törvénye, az pedig azt jelenti, a zsákafótját megtalálja. Tehát a gyilkos gyilkostól fog szenvedni a anyagi világ elhagyása után. És ott nincsen felismerés. Olyan gyorsan, mint itt. Hogy esetleg egy teljesen más véleményen vagy szinten lévő ember egyszer csak azt mondja, hogy engem érdekel és arra akarok lenni. Köszönjük szépen! A magyar szervek kapcsolatban csak ugye gondolkodnak arra, hogy a dátum is meghatározott. Tehát az június 4-én fog történni, és a magyar szer is, ez nem közönséges összejövetel vagy buli, de az igény azért volt így kidolgozva, hogy ez egy igényes rendezvény, mint olyan, és nem a széles tömegeknek szól, hanem akit érdekel, aki elmegy oda, és aki úgy gondolja, hogy kap érte valamit, hogy oda elmegy. Tehát erről van szó, tehát nem lehet június 4-én, egy utcaváltás lesz. Köszönöm, hogy megvédett. És még van egy követésem, nem ezzel kapcsolatban, hogy meg volt határozva, hogy 18-a, most azt hiszem, hogy március 15, az hétköznapra esik, és az a hét vége.
hogy ez alkalmas lesz arra, hogy összejöjjünk. Nem Hétvége? lehetne esetleg egy héttel később. Nem, a Nekem mindegy, hétvége jó, 18-a én jó, biztosítom 18-án is csak a részvétel vége. A Varga Tiborral beszéltünk a jogászról. Varga Tiborral beszéltünk a jogászról 18-on. Az jó. De eszébe jutott neki, hogy mi van? Hogy? Március 15-e az a hétvége, lesznek az ünnepség mindenütt. Hát majd akkor is akkor tartunk egy olyat, de jó 18. Ha neked jó, akkor jó. Jó 18. Jó, csak én... Na, Igaz, hogy összegezzük ezt. Nagyon van ezt akartam mondani, akkor összegezzük, hogy elmegyünk akkor a következő rendezvényünkről, március 18-án, mikor valóban egy misével, atyával megbeszéljük, összekötve Varga Tibor jogásszal, megszervezve őnek és nagy vadvilágja van, ővel összefogva, az nagyon jó lesz. Ő, hogyha megjelenik, mire kértem az ő, most nem tudott eljönni, hogy jó. Tehát az egy óriási fejlemény a mai nappal kapcsolatban. Másik nagy fejleményünk a mai nappal kapcsolatban az, hogy esetleg itt a következő rendezvényünket, aztán nevezhetnénk akár Budapesti Fennkorona-körnek, nálam, András, akkor ott. Hogy itt nálam csinálnánk a következő rendezvényünket valamikor, amikor én Órival ketten megegyeztünk. Amikor kettőtöknek jó a dátum, mi van az igazodó? Farkasnak is jó lenne. Persze, farkas. De mi ami három, ezt ti három megbeszélitek. Ezt ti három beszélitek meg, hogy mikor jó, és akkor arra szerveznék. Mert az a fontos, hogy legyen a helyünk, és ti ketten tudjátok lenni. Én igazodok. Akkor ez is egy nap, ez is egy eredmény a mai napnak, hogy ezt így megismerkedtünk. Igaz? Hogy nem? Ez tökéletes. És akkor ezt így tudjuk folytatni. Akik ti megpróbáltok, hogy szerintem, hogy téged ismernek, te is be tudsz kapcsolódni ebbe a budapesti rendezvénybe, de lehet, hogy még az hogy valóban is. Bármiben nem tud kapcsolódni. Most a Gábornak volt egy olyan kérése hozzánk, hogy egy pár sorban írjunk le mégis mit, és esetleg egy újságcikket is írsz a mai napról. Gábor hihetetlenül jó újságcikkeket tud írni, aztán egy jó pár újságot. Nagyon kevés gondoltam, ha jönnek olyan emberek, akik nem ismernek minket, akkor ott újságokban megnézhetik, hogy hanem arról, hogy nem lehet itt minden vétel, amiről beszéltünk, nem tudom, hogy a vételről annyira, hogyha mindenki egy pár mondatban ezt a beszélgetését, amit ő fontosnak tartom meg a részéről, hogy a közösségnek szól, azt leírja, akkor azt mindenkinek el lehet küldeni, és jobban megismerjük egymást vele. Alkalmat, amit elhangzott. Én erre gondoltam. itt van egy Gábor, egyébként ennek az Kellene egy, bocsánat, mindenki fent van, tudom, hogy ezzel osztom, hogy a Facebookon belül lehet egy olyan csoportot létrehozni, Budapesten a következő. de nem magunknak egy olyan zárt csoportot, amiben ezeket egymás közt át is tudnánk adni akkor. Mondjuk ezeket a gondolatokat. Gábor Felvidéki Nemnek az újságban a főszerkesztője, Kürtös. Ez egy nagyon jó kis újság. Nem, én csak elkezdtél vagyok, mint kiadó. Ugye a szerkesztő meg kiadó vagy? Tessék? Szerkesztő meg kiadó? Ő. Az a lényeg. Más. Hát össze tudjuk hozni, mert akkor én ezzel tudom csinálni. Lehet az is, hogy van egy valami új e-mail címet is kell létrehoznom, nem tudom, hogy fog történni. Leírtuk a telefonszámot, e-mail címet, ráírtuk mindenre, amit láttam. Akkor ott, ha valaki csinál egy közös csoportot, neki a professzánk. Mindenki fent van Facebookon? Én fönt vagyok. Tehát engem Úgy gondolom, hogy De ez akkor ott lehetne egy olyan csoport. Akkor én ezt megcsinálom a csoportot, jó, és akkor oda beírjuk a belőle. Igen, ez így. És ez egy zárt csoport legyen. Budapesti Szentkorona csoport, a Budapesti. Igen, és akkor A Budapesti Fennkorona-kör akkor, ha lehet. Jó, még. És akkor ebbe beírjuk a benneteket, és akkor ott megbeszéljük. Márki valaki, szorult-e valaki a vele? Nem tudom, de annak én nem csak be voltál. Ő egyébként a jogászunk is. Az ő aláírása egy millió, biztos megérdekel. jogász, kandidát. Sok esetben, mert Igen, de már nem annyira jogászkodok vele, és azért persze, hogy most inkább már egészségügyel foglalkozom, egészségügyel. az aláírás akkor is olyan, hogy akármelyik jogászon. De most már inkább az És ilyen jó szándékú jó szívű jogász még nem láttam. tudomány, a természettudományok szigorú szabályok szerint tevékenykedek most már inkább, és szigorúan az egészségnek a tudományos oldalán, vagyis anatómia, funkcionális anatómia és ilyeneknek a
tanulás átadásával, vagy tudatismeret átadásával. Ó, Árpikám, majd elmondani. Egy földhöz ragadt ember. Tessék? Mondom, egy földhöz ragadt ember. Igen, egy teljesen földhöz ragadt vagyok, én azt gondolom. Azt gondolom, Amit látok, az van, kéz, csont, izom, tűző. én azt gondolom, hogy ebben a magyar Én szoktam szerepben is, gondolkozni is. akiről beszélgetünk, Látod? ez a magyar szernek egyik nem ez a úgyító megbocsátásán a része, hanem egy ökumenikus ima is. És azt mondod, hogy mindig azt mondjuk, hogy mindig legyen egy ökumenikus ima. Most arról beszéltünk, Farkas itt említetted, hogy akkor a végén egy imával zárjuk, akkor ez az ima, amit te most gondolsz, vagy javasolsz, akkor ez legyen egy javaslat, egy olyan ima legyen, amit esetleg ebben a magyar szerv is, mert én nem tudom, melyik imát fogjuk beépíteni, de ez is úgy tekintetben, hogy javaslat. De jó gondolat, mert ez a két ének is esetleg, amit azt is egy javaslatnak veszem, amit te itt elénekeltél, úgyhogy nem tudom, hogy a magyar szervek mi lesz a része. Első dolga az, hogy elnök úr azt mondja, hogy jó krisztát csinálni. És utána jön a megszervezés. Az meg majd jövő, és biztos nem fontos. Akkor jönnek a részletek. Úgyhogy akkor még egy valakinek valami elmondani valója akad-e? Mindenki? Nekem a szobán. Úgy nálam, oké, itt van. Jó, akkor én azt gondolom, hogy én ezt a rendezvényt nem mondanában lezárom, mert fölkígyeztem, és a következő esemény ideig, amíg folytatódik. Nagyon úgy néz ki, akkor Rikoly Balogan, ha nem tudtok eljönni, akkor is együtt vagyunk. Ha el tudtok jönni, akkor biztosan, de ezt együtt folytatjuk. Kérlek, gondolkozzatok mindazon, hogy ez a legnagyobb együttműködésre is hogy tudna várni. Nagyon fontos figyelembe venni azokat az embertársaikat is, akik még most reszketve ülnek a tévé előtt, és azt hiszik, hogy az valóság és az út. Azok az emberek hamarosan élni fognak, gondolkodni fognak, de ha meglátnak bennünket összeveszve, és egymásnak hacsarkodva, akkor visszakulnak a tévé elé. Azt fogják találni biztonságosnak. Hogyha meg nem van az nagyobb együttműködés, most hogy tudjuk a nagyobb együttműködését változtatni. Úgyhogy én azt mondom, hogy én a hatalmas tervek estek itt le rólam, mert nagyon féltem a mai naptól, hogy mi fog történni, amikor mondjuk már veled beszéltem, akkor már tudtam, hogy csak ugrál. És úgyhogy én úgy érzem, hogy szerintem ez egy tartalmas nap volt. Köszönjük, hogy itt lehetünk. Én is köszönöm a tudományoknak is, mindenkinek. Sajnos az őzeket nem tudtam felolvasni, mert nem volt wifi, de elkezdtem szétülni, hogy valahogy átölteni. Abban a csoportban. Abban csak az a felteszem. óriási. És oda várok majd további javaslatokat is, akár ezeket a kis leírásokat is, jó? Figyelj, akkor te vagy a házigazda, szépen kérlek akkor azt a imát, és akkor azt közösen elmondjuk, jó? Viszont Szerintem, mivel az ének és ez a kétszeres ima, tudom, és egyébként is a régi magyar himnusz, mert akkor szerintem a boldog asszony